Csácsomi csötészt a csokoládé és traktorkerék, üdv a csatornán, Keeper jelentkezik egy videóval, amiben lesz egy csatolmány. Ezt nem hagyhattam ki. Bocs. Bocs. Na, de vágjunk bele a lecsóba. Nagyon sokan kértétek, hogy csináljak egy modpakot az 1 milliárd eurós kihívás videóban szereplő morokból, és azt tömörítsem be, és rakjam fel valahova. Megtörtént, gyerekek! Megtörtént! Mindig kérdezgettétek minden részelet, vagy tizen, hogy mikor töltöm fel, hát megtörtént, feltöltöttem. De nagyon fontos elmondanom egy-két dolgot erről a modpakról. Először is azt, hogy olyan, mint látjátok a nevében is szerepel, hogy ez a 2022 8. hó 19-ei modpak, szóval ahogy külditek a modokat, és én ahogy rakom be őket, és én is ahogy találok, meg amire szükségünk lesz, azokat majd be fogom pakolni mégis, tehát lesz ennek egy újabb verziója, újabb és újabb verziója, lehet, hogy 10 verziója lesz. Most ezt használom, mindig szólni fogok, hogyha meg igazából látjátok a sorozatban, újak kerülnek be, és ezt frissíteni fogom, és akkor mindig új fog felkerülni, újat tudjátok letölteni, az, ami nekem használatban van. Annyit akartam még elmondani, hogy letöltitek ezt az egészet, kicsomagoljátok, akkor gyakorlatilag az én modmappámot kapjátok meg. Volt benne még egy csomó mod, amit én nem használtam a Farming Simulator 1 milliárd eurós kihívásba, de viszont benne volt a modmappámba, azokat mind próbáltam kiszedni, kitörölgettem, gyakorlatilag most azok a modok vannak ebbe, amit én használok az 1 milliárd eurós kihívásba, értitek? Szóval nincs ebbe plusz, talán nem marad be semmi, nincs semmi olyan, amit gyakorlatilag nem használok jelenleg, minden ki van szedve belőle. Mit akartam még elmondani ezzel kapcsolatban? Ja, még egy dolog, a leírásba lerakom a sorskártyákat is, most már a bővített verziót, közel 40 darabnál járunk, ugye, és ezeket tudjátok ti is használni, és hogyha esetleg akarjátok használni ezt a szerencsekerék programot, ami én is használok, akkor itt meglátjátok, itt van a neve, Spin the Wheel, Random Picker a neve, és egyébként ez egy teljesen ingyenes, Windowsra letölthető a Microsoftnak a Store-jából, tehát Windows 10-ed van, akkor le tudod tölteni, rákeresel, le tudod tölteni, és gyakorlatilag tudod telepíteni a gépedbe, és így mint egy applikáció, ugye a telefonokon felkerül gyakorlatilag a Windows 10-es rendszeredre. Azt hiszem, hogy régebbi rendszereken nem volt ez a Windows Store-os dolog, ugye? Nem tudom pontosan. Szóval, de egyébként rengeteg ilyen random picker van, amit tudsz használni, hogyha nem akarsz, mit tudom én, leírni őket és papírról kihúzogatni. Na, ennyit akartam mondani, használjátok nyugodtan a modokat, mindenképpen aki úgy gondolja, hogy később majd akar velem multizni, az mindenképpen szedje le, mert ugye olyan sorskártyák is bekerültek, ami rá fognak kényszeríteni, hogy multiplayerbe játszak veletek, szóval mondjuk, hogy kihúzhatok olyat is, majd meg fogjátok látni a sorskártyák között, hogy a szomszéd faluból érkezik egy munkás, annak kell adnod munkát, és ez lehet ugye több ember is, és akkor meg kell nyitnom a szervert, és akkor lehet hozzám csatlakozni, de ugye mindenképpen szükséged lesz erre a módpakra, hogyha akarsz csatlakozni. Remélem, hogy minden simán megy, hogyha kérdésetek van, akkor nyugodtan tegyétek fel a videó alatt, és megpróbálom kirakosgatni mindig a videók alá, minden egyes rész alá, hogyha nem felejtem el, remélem, hogy nem fogom elfelejteni, de itt van ez a videó, erre rá lehet majd keresni, nem tudom, majd mindig esetleg mondani fogom videóban, hogy itt fogjátok megtalálni, azért is akartam mindenképp egy külön videót erről a dologról csinálni. Na, köszönöm szépen a figyelmet, jók legyetek, töltsétek a modokat, aztán csapjatok bele a lecsóba. Egyébként azon is gondolkoztam, hogy valószínűleg a mentésemet is fel fogom tölteni, mindig az aktuális mentést, és akkor gyakorlatilag fel tudjátok menni a fonalat ott onnan, ahol én vagyok, gyakorlatilag pontosan onnan tudjátok folytatni a sztorit éppen, vagy ugyanoda bele tudtok csöppenni az én helyembe, hogy éppen veretem, mint az állat. Na, jók legyetek, csácsumi csőtészta!